Tegnap kicsit hosszúra nyúlt a program, éjfél után hagytuk el a Magic Kingdomot, és kb. 2-kor kerültünk ágyba, úgyhogy ma reggel egy kicsit a felkelés nehézkes volt, viszont itt vagyunk a Hollywood stúdiónál. Ez a kedvenc parkom a Disneyland parkok közül, de nem csak az én kedvenc parkom, Gabi kedvenc parkja is. Talán itt láthatjátok fölöttem már, hogy bizonyos szállodákból lehet érkezni libegővel is, és most megmutatom nektek, miért hagytuk el jóval zárás után a Magic Kingdomot. Beugrottunk természetesen némi merch-öt vásárolni a Main Street USA-en. Amint látjátok, Gabi kapott egy Jack-es Mickey fület. A Mickey fület tulajdonképpen kötelező, ezt idézőjelbe értsétek, de rengeteg emberen láthatjátok majd, különféle kiszerelésekben vagy tematikában. Hogy nézem ki? Nagyon jól. Köszi. A szokásos biztonsági ellenőrzés után ma megmutatom nektek, hogyan zajlik a belépés a parkba. Mint ahogy a Magic Kingdomban is említettem, a jegyem ott lapul a telefonomon és az órán Wallet alkalmazásában. Mi olyan többnapos belépőt vettünk, amely bármelyik Disney World parkban használható. Ezt csak oda kell érinteni. A jegy beolvasása mellett egy új lenyomat leolvasó is van, ahova a mutatóujjunkat kell érinteni. Erre azért van szükség, hogy kiszűrjék a jegyek jogosulatlan felhasználását, illetve így ellenőrzik a parkból való kitiltásokat is. A rendszer nem tárolja az új lenyomatot, csak egy Disney-specifikus azonosítót, amit készít belőle. Ha minden rendben van, a Mickey sziluett zölden röviden felvillan az olvasón, és már benne is vagyunk. Az egész csak néhány másodperc. Bent vagyunk a Hollywood Studiosban. Ez kaliforniai életérzést próbál imitálni ez az egész park, viszont található benne immerzív világ is. Mi most elsőnek a Star Wars-t vesszük célba, és ott pedig a Star Tour. Star Tours lesz az első, amit meg fogunk nézni. Ez egy igen jó ride. Amíg itt Gabival várakozunk, hogy sorra kerüljünk a Star Tours-ba, addig el szeretném nektek mondani, hogy másfél év, amikor először jártunk Orlandóba, akkor ez volt az első attrakció, amire fölültem életembe, itt Disneylandbe, és teljesen magában ragadott az immerzív élmény. Should visit the nearest spaceport information kiosk. Thank you. Erről a játékról érdemes tudni néhány dolgot. Ez egy nagyon régi játék, többször felújították az évek során. Minden egyes alkalommal, amikor felülünk rá, akkor egy új sztoriba, egy új immerzív élménybe lehet részünk. Eredetileg egy kis robot vezette az űrhajókat, a szimulátort, amiben belülünk, viszont az évek során leserélték C-3PO-ra, egy ismertebb figurára, úgyhogy vele fogjuk most átélni az űrbe való röpködést. Ez az egyetlen Star Wars attrakció, ami nem a park Star Wars világában található. Megyünk mindjárt oda is, a Galaxis szélére, a park Galaxis Edge részére. For your safety, remain seated throughout your flight with your restraints securely fastened. And please watch your children. C-3PO. 201, clear for takeoff. Contact departure on frequency 429. Wait! R2-D2, I am not programmed to fly these things. Now just turn us around this instant before we get into trouble. I knew it! Don't shoot. Ezt a játékot nem lehet megunni, és többször is érdemes megnézni. Moduláris elemekből épül fel a sztori, és a történetvariációk száma több tucat. Minden alkalommal új élményben lehet részünk. Mint láthatjátok, 3D szemüveg is szükséges hozzá, így ez csak egy ízelítő a körülbelül 5 perces űrutazásból.
Where are the planes? What do you mean we broke your ship? You broke our viewport. And I did not give you permission to go aboard. So sorry for the inconvenience. We hope you enjoyed your flight, and we look forward to seeing you again soon. Goodbye! Please remain seated until the captain has opened the exit doors. Szuper volt a Star Tours, bár C-3PO nagyon-nagyon rosszul vezeti az űrhajót. Most egy kicsit megmutatom nektek itt a merch-öket az attrakció utáni boltban. Amit most láttok, az nagyon csak a jéghegy csúcsa a merch-ök tekintetében. Majd mindjárt megyünk tovább és meglátjátok. Viszont itt meg lehet vásárolni az űrhajót is, amivel az előbb utaztunk. Yeah, but her whole thing is the tips of hills being curved like that. Nem vagyok egy Star Wars rajongó, annak ellenére, hogy ismerem a filmeket, sőt, inkább anti-fanatikus, mivel pont azokat a karaktereket szeretem leginkább, amelyikeket a rajongók utálnak, ilyen például a BB-8 vagy a Jar Jar. Szerintem nagyon jó pofák, és jó karakterek, de el tudom fogadni, hogy a rajongóknak ez nem tetszik. Mögöttem talán már látszik is az, hogy átléptünk a Star Wars világába, és meg szeretném nektek mutatni ezt az immerzív világot, ami eszméletlen király. Ez a Galaxy's Edge. Itt minden a Star Wars világából való. Az alkalmazottak is szerepben vannak, hogy teljes legyen az élmény. Sőt, étel tekintetében is űrkosztva, de arról egy picit később. Most nézzünk körbe itt a vásárban. Elmentünk a popcornoshoz, és kértem szokás szerint egy Diet Coke-ot, amelyet ilyen autentikus üvegbe adnak, illetve Gabi kért egy ásványvizet, amilyen szintén valami Star Wars nyelven van ráírva az ásványvíznek a márkája. Itt van mögöttem egy életnagyságú X-szárnyú, de nem ez a legizgalmasabb kiállított repülő itt. Nem is ez, bár elfogadnék egy ilyet, hanem ez. A Millennium Falcon életnagyságban. Na, és akkor vigyük is el egy körre. Igen, jól hallottátok, mi fogjuk vezetni. Álljunk be a sorba. A teljes játék sztoriát nem mesélem el, mivel elég komplex és hosszú lenne. Maradjunk a vizuális élménynél. Egy szervizblogban kezdjük a sorbanállást, ahol van bőven látnivaló. Amíg itt várunk, addig elmondom, hogy a Galaxy's Edge 2019 nyarán nyílt meg itt a Hollywood Studiosban, de van egy verziója a kaliforniai Disneylandben is. A Star Wars történetben is elhelyezték a park ezen világát, a Batu bolygón található, amelynek a fő települése a Black Spire Outpost, amely ősi romokra épült. A bolygót elsősorban csempészek, szökevénykereskedők, droidok és különös lények népesítik be.
Engineers to operate the ships, the gunners to defend the shipments. That is very cool. For some very fantastic További sorbanállás után megkapjuk a végső eligazítást, hogy hogyan is kell az űrhajót vezetni és mire figyeljünk. A teljes utazást most sem fogom bemutatni nektek, csak néhány részletét, mert nagyon rázós az út. Today's flight takes you to the planet Corellia. You will be intercepting a first-order train shipment of coaxial. Gunners, you clear the path. Pilots, line up behind the train. And engineers... Safety. Remain seated and supervise young lanes. Your flashing buttons. It better be faster when we right, pilot, push the flashing button to take off. Pilot on the left. Stick to fly right and left. Send that pilot on the right. Pull back on the stick to fly out. And push forward to fly out. Watch it. Jury rigs flying. You're easy, weapons are online. Pilot, empty the space. Now let's go get that class out. Right pilot, make the jump to light speed. Majdnem összetörtük a Falcont Gabival, mi voltunk a pilóták, de aztán végül is csak nagyon karcos lett. Ups! Mielőtt bemegyünk a boltba, visszatekerek, mert valamit elfelejtettem. Gabi éppen játszik a Disney Play applikációval, amelyik a parkban való sorbanállást teheti élvezetessé. Minden egyes játékhoz, vagy majdnem minden játékhoz aktiválódik egy játék, amikor beállunk a sorba, és az adott attrakciónak megfelelő játékkal lehet elütni az időt. Vissza a bolthoz. Ez nem egy szokványos hely. Különleges tárgyak és lények tucatjait lehet itt megvásárolni, de ez az egyik legautentikusabb hely Jedi jelölteknek fénykardot beszerezni. Természetesen vannak olyan merchök is, amik csak itt kaphatók egész Disney Worldben. Emögött a vörös függöny mögött egy eladó szokott lenni, aki éppen a könyvelést csinálja, egy űrlény, viszont valószínűleg most elromlott. Szerencsére van tavalyról 2 képem nektek. Idejöttem a Falconról néhány birolt készíteni, és most vettem észre, hogy mögöttem Chewbacca fotózkodik. Hogy az emberek Chewbaccával fotózkodnak?
Most melyik játékot állunk sorba, Gabi? A Rise of the Resistance. Amelyik az egyik legnépszerűbb játék itt a Hollywood Studiosban. Éppen ezért a sorbaállás itt a leghosszabb. Most 65 percet ír, ami elég baráti, így a nap előző részéhez képest. Itt egy hihetetlenül immerzív világot építettek föl, mert ebbe a játékba kifejezetten magasra tették a mércét. Te most éppen mivel játszol? Éppen segített a Finn szabotálni egy Star Cruise Shipper, vagy hogy hívják ezt? Na, nyertél? Nem, most kell találni ez a szóval, ami szkennezni. Incoming transmission from Ray. Big unit, is everyone assembled? Good. A történet a lázadók titkos bunkerében kezdődik, ahonnan egy küldetésre indulunk a lázadók hajóján. Azt az utat sajnos nem tudtam rögzíteni, de ami azután következik, azt igen. A hajót elfogják a birodalom katonái, kiszállítanak minket, és fogolyként kezelnek, minden mozdulatunkat figyelik. Börtönbe zárnak minket, de szerencsére a lázadók ránk találnak, és megpróbálnak kiszabadítani. Innen kezdődik az igazi kaland, a szökés, melynek a legizgalmasabb részeit megmutatom. Lieutenant, do you know if either of them were asked to go 2-1? Silver and orange, go. How many? 4. 4. Blue. All right, now, spies, look down at your feet. You've been assigned one of 4 colors. Blue, red, silver, and orange. Okay, 1 foot every Enemies of the First Order, we will soon snuff out your meager resistance. You chose the wrong side, and now you will pay. Oh, right there, who's over there? Over there. We're here with the resistance, and we're here to break you guys out. We don't have a lot of time, so we gotta move, so let's go. Take this corridor to the turbo lift, then head down to the escape pod base. Those droids are programmed to return you to Batuu. Hurry and don't get caught. Lieutenant Beck will guide you. Recruits, for your safety, stay seated with seatbelts securely fastened. Keep your hands and arms, feet and legs inside the transport and supervise your children.
Please. Let me hold this. Not too hot. There's no escape. Tell me the location of the secret base, and then I will destroy you and the Resistance. A végén, ahogy látjátok, természetesen sikerül megmenekülnünk. Az attrakcióban rengeteg animatronik és valódi színész vett részt, az effekteken pedig nem spóroltak. A szabadulásunkat egy elektromos jármű segítette, amelyet egy droid irányított. Ez a kis kocsi szélsebesen cikázott a lövések elől, miközben csipogással kommentálta a droid az eseményeket. Teljesen lenyűgözött a mögöttes technika, fantasztikus volt ez az előre felprogramozott autonóm, nem sineken gördülő járgány. A Rise of Resistance eszméletlen király. Mindenképpen próbáljátok ki, hogyha erre jártok. Akár szeretik a Star Wars-t, akár nem. Ezután a pörgős játék után a kalandokat fejbe már le is zártam mára. Na, erre nem számítottam. A mögöttem látható egyik romhomosztagos halálra rémített. Ez tényleg egy nagyon immerzív világ. Mindjárt látjátok, ahogy teljesen lefagyok. Sorry. What are you doing with that data pad, Traveler? Nothing. Looks like it's time to assign some recon. See you soon, Traveler. Okay. Move on. Stop right there. A sokkot a birodalom egyik boltjában kellett levezetnem, ahol vettem is rögtön egy birodalmi baseball sapkát. Most elviszlek a kedvenc helyemre benneteket, a Batu bolygón. Ez egy eszméletlen volt itt a Star Wars univerzumban.
itt robotokat, droidokat lehet összeszerelni. Az alkatrészek futószallagon jönnek, és attól függően, hogy milyen robotot szeretnénk, az alkatrészeket levehetjük, kapunk persze segítséget hozzá, és összeszerelhetünk rengetegféle droidot. Természetesen időpontot foglalni kell előre, mert népszerű a hely. Egy átlag droid $120 kerül plusz áfa persze, azaz mostani árfolyamon összesen kb. 45 000 forint. Érdekesség, hogy a megvásárolt droidok nem visszaválthatóak, mivel Batu bolygó lakói hisznek abban, hogy a droid és gazdája egy életre társak maradnak. Hihetetlen, hogy minden illeszkedik a történetbe. Menjünk vacsorázni. De előtte elugrok mosdóba. Itt nagyon nem illik videózni, de muszáj megmutatnom nektek, hogy természetesen a mosdók is a Star Wars világból vannak. És nézzétek a csúszásveszélytáblát mögöttem. Itt vagyunk a Docking Bay gyorsétteremben. Ez Disneyland egyik legolcsóbb árkategóriába tartozó egyik étterme. Itt a Star Wars univerzumban található, és a környezet, ez az étterem valami fantasztikusan néz ki. Gyertek, együnk egy sűrkaját. Hello! Hi, how can I help you? That's 93. Okay, I'll get that for you right now. Szóval most egy fantasztikus Star Wars beli kajánk lesz. Ami érdekes, hogy most normális fémevőeszközt adtak, ennek állítólag az az oka, hogy ami itt volt eredetileg, ilyen Star Wars kinézetű fémevőeszközök, azokat a vendégek ellopkodták, úgyhogy most sima, szokásos, normál evőeszközöket adnak. Semmi különleges. Viszont a kaja az nagyon jól néz ki, benne van a kis rózsaszín tetejű pálcika, hogy ez allergénmentes, úgyhogy kóstoljuk is meg. Mondanom sem kell, nagyon finom volt, de remélem nem az előbb látott lényekből készült. Vacsora után még sétáltunk egy kicsit a kivilágított, hangulatos Batu bolygón. Nem érdemes kihagyni. Most innen búcsúzok a Star Wars világból, mi még kipróbálunk egy-két ride-ot mai nap során, este 9-ig még vadidők előtt a park bezár. Viszont ezekről nem fogtok lemaradni, ha a következő epizódban is velem tartotok. Akkor ismét a Hollywood Studiosba jelentkezem majd, és bemutatom a park többi részét nektek. Ne felejtsetek el feliratkozni, hogy le ne maradjatok róla. Sziasztok! Véget ért a móka mára, elindultunk Skylinerrel a Hollywood Studiosból. Igazából csak egy random resortba megyünk, a Riviera Resortba, csak hogy egy kicsit Skylinerezzünk. Éppen elindultunk most a transferállomásból. Milyen Skyliner? Milyen Skyliner? Skyliner, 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 Skyliner. Milyen Skylinerezni? Nagyon kellemes, nagyon csöndes, és nagyon jó az idő. És kellemesen fújkál a szél keresztül a kabinon.